Salföldön, a Káli-medence egyik legszebb településén található a Balatonfelvidéki Nemzeti Park idegenforgalmi központja, a Természetvédelmi Major. A csodálatos tájképi adottságokkal rendelkező területet 1992-ben vásárolták meg. Akkoriban egy teljesen lepusztult, romokban álló épületegyüttest kellett újjávarázsolni. A munkák pénzhiányában lassan haladtak. A maihoz hasonló kép mintegy 5 év alatt alakult ki, már az első elképzelésekben is szerepelt, hogy ide régi magyar háziállatokat fognak betelepíteni. Az elképzelésekben annyi valósult meg, hogy itt vannak a régi magyar háziállatfajták, lényegesen kisebb mennyiségben, mint eredetileg gondoltuk, csak annyi, ami a bemutatáshoz szükséges. Óriási az érdeklődés, főleg a gyerekek, a kicsik nagyon szeretik. Tényleg sok minden látnivaló van, de a baromfiolaknál állnak hosszú ideig, és a meglepő, hogy a disznónál, a mangalicánál azt nagyon szeretik. Tehát az a lényeg, hogy szeretnénk bemutatni az őshonos állatfajtákat. A major neve, az egyúttal azt is gondoljuk, hogy egy majori életmódot is valamilyen szinten szeretnénk bemutatni, hogy éppen mi volt egy majorban. Így gyűjtöttünk össze régi mezőgazdasági állatvontatta mezőgazdasági eszközöket, kocsikat, hintókat, szánokat, ez is a bemutatónak a része. Az állatokat úgy próbáljuk elhelyezni, hogy lehetőség szerint semmiképpen nem állatkerti, hanem valami természetes körülmények között lehessen látni. Így nyilvánvaló, hogy a szürkemarha, a magyar tarkatehén, a rackák, a szamár, azok szabadon legelnek. A libák is kint vannak állandóan, ők is legelnek. A salföldi majorban fokozott figyelmet fordítanak az idegenforgalomra, bemutatásra, oktatásra, nevelésre. Kirándulások, túrák indulnak innét, amelyhez bőséges információval, szóbeli és írott anyaggal szolgálnak a munkatársak, akár több nyelven is. Alkalmanként rendezvényeket szerveznek, de részt vesznek az erdei iskola programban is. Megpróbálunk egy olyan programot felállítani, hogy a gyerekeknek, iskoláknak ki tudjuk ajánlani. A helyünk, illetve az eszközállományunk, meg a szellemi kapacitásunk minden megvan hozzá, pusztán csak egyszerűen az altatáshoz és etetéshez nincsen még helyünk, ezt kell megkeresni. És ez a Major a Nemzeti Park környékbeli gazdálkodási központja is egyúttal, tehát innét indulnak a traktorok, ide húzzuk be a takarmányt, itt látjuk el az állatainkat télen. Tehát a Majornak egyelőre ezek a funkciói. Állandó kiállításuk Regényes Park címmel 75 képpárt tartalmaz. Az 1900-as évek elején főleg geológusok készítették a régi tájfotókat. Alattuk a 2000-ben fényképezett kép áll ugyanarról a pontról. A kiállítás ötletét a később teljesen elbányászott kővágóőrsi kőtenger adta. A salföldi természetvédelmi majort és lakóit néhány év alatt megkedvelték a látogatók. Iskolás csoportok és idősebbek is szívesen keresik fel, hogy közelről láthassák a különböző, békésen egymás mellett élő állatokat.